Sziasztok! Ebben a videóban ezt az ilyen állvánnyal rendelkező, de az állványról leszerelve kézből is használható szalagfűrész gépet fogjuk megnézni. Természetesen a videóban a valódi tapasztalataimat is meg fogom veletek osztani, hiszen többféle vastagságú és anyagú munkadarabon is ki fogjuk próbálni. Tartsatok velem ma is! Well, he sold out to the devil, but he didn't get enough. Left his wife and baby for a little old piece of fluff. Ez a gép is jó példa arra a jelenségre, amivel mostanában viszonylag gyakran lehet találkozni, hogy gyakorlatilag ugyanazt a gépet, legalábbis a fotók és a leírásban található adatok alapján tök ugyanazt a gépet különböző színben, különböző márkanév alatt lehet kapni a neten. Hát ez is egy ilyen, most az előbb csináltam egy gyors keresést a Google-ben, és azonnal találtam 4-5 olyan márkát, akiknél különböző más színben, de gyakorlatilag ránézésre ugyanezt a gépet meg lehet kapni. Tulajdonképpen nincs ezzel semmi probléma, mostanában úgy tűnik, hogy így működik a világ, én már több ilyen géppel találkoztam, ahol ugyanezt meg lehetett figyelni. Most jelenleg a mostani gyors keresésem alapján úgy néz ki, hogy ez a vevoros változat a legolcsóbb az ugyanilyen Iker testvérgépek közül, főleg, hogyha az 5%-os kuponkódot is felhasználod, azt is beraktam a videónak a leírásába, meg ennek a gépnek a linkjét is, már csak azért is, mert ott meg lehet nézni a különböző technikai adatait, a méreteit, a súlyát, meg egyebeket, mert én nem fogok mindent elmondani, mert azokat meg tudjátok ott is nézni, hanem tényleg én a személyes tapasztalataimat fogom veletek megosztani. Most én ilyen dobozbontós részt nem csináltam, hanem egyszerűen csak kiszedtem a dobozból, mert sok minden nincsen benne. A gép így, ahogy van, kompletten készre szerelve található meg a csomagban, úgyhogy ezzel semmi gondja nincs az embernek. Egyébként a csavarokat is megnéztem, hozzá van 3 darab imbuszkulcs, amivel lehet a különböző csavarjait szükség esetén lazítani vagy meghúzni. Végignéztem őket, úgy tűnik, hogy az összes csavar gyárilag jól meg is van húzva, tehát ezzel sincs semmi gond. Meg 2 darab fűrészszalag van hozzá gyárilag a csomagban. Majd meglátjuk, hogy ezek milyen minőségűek, hogy fogják bírni, de egyébként szerencsére ez egy szabványos fűrészszalag, 1140 mm hosszú, 13 mm magas és 0,65 mm vastagságú ez a szalag. Hogyha rákeresel a neten, akkor ilyen ebben a méretben egy csomóféle fűrészszalag kapható, nagyjából olyan 3 és 20 000 forint közötti áron, majd ebbe belemegyünk, hogy érdemes-e esetleg drágábbat venni, meg nyilván az is kérdés, hogy meddig fogja ez a 2 bírni, mert attól is függ, hogy milyen gyorsan, meg milyen gyakran lesz szükség szalagot cserélni. Ebbe majd a később belemegyünk, miután kipróbáltuk és látjuk, hogy bírja. És hát ugye ahhoz, hogy a gépet be tudjuk üzemelni, el tudjuk kezdeni használni, a fűrészszalagot először is a helyére kell tenni. A géphez jár egy angol nyelvű használati útmutató is, amiben leginkább ilyen biztonsági információk vannak oldalakon keresztül felsorolva. A fűrészszalag felszereléséről, illetve cseréjéről összesen 5 mondat található, és abban egy szót sem ejtenek arról, hogy létezik egyáltalán itt kívül egy ilyen burkolat, amit le kell szedni ahhoz, hogy fel tud rakni a szalagot. Úgyhogy a használati útmutatónál mi egy kicsit most okosabbak leszünk, mert hiszen látjuk, hogy van ilyen burkolat, és aztán így gyorsan megnéztem, hogy ezt mi tartja, és egy gyakorlatilag itt egy csavar tartja, és akkor ezt így elmozdítva le lehet venni, meg itt a másik oldalon ugyanígy, és akkor ezután tudunk ide hozzáférni. Ezután tudunk hozzáférni ide a tárcsákhoz. Ugye ez a 2 tárcsa
az, amin fut a szalag. Egyébként itt azt meg lehet figyelni, hogy itt ennek a tárcsának a külső felületén egy ilyen gumi, körülbelül egy ilyen 10-12 mm széles gumiperem van végig, ugye arra fog felfeküdni a szalag, és egyébként itt meg még egy ilyen kis kefe-szerű valami is van, ami nyilván azt a célt szolgálja, hogy ezt a gumi tárcsát, gumiperemet, ezt megtisztítsa a fémforgácstól, hogy azok ne nyomódjanak bele, ahogy így viszi a szalagot. Ez a tárcsa, ugye ez oldali, ez szabadon forog, és ez az, amit meghajt a motor. A szalagokon gyárilag egyébként van egy ilyen védő, ilyen kis műanyag perem, azt nyilván le kell venni használat előtt, és arra figyelni kell, itt ezen a tárcsán is egy nyíl, mindkettőn mutatja egy nyíl, hogy azok merre forognak, hogy a szalag úgy legyen felszerelve, ugye, hogy a fogak azok a megfelelő, a szalagnak a fogai azok a megfelelő irányba álljanak. Nem. Először itt a hátulján, a gépnek a hátulján, itt van egy ilyen szalagfeszességállító kallantyú, amin itt mutatja, hogy tight, tehát szoros, és loose, tehát laza, ezt ide a laza állásba el kell fordítani. Itt mutatom ezen az oldalon, hogy ilyenkor az történik, hogy ezt a tárcsát itt mozgatja, és így meglazított állapotban így lehet rá feltenni a szalagot ide be a vezetőgörgők közé, és aztán ezt így be kell fordítani ide rá a tárcsákra. Hát nem olyan egyszerű, mint gondoltam. Itt esetleg már nem árt kesztyűt használni, mert amúgy elég éles ez a penge. Így arra figyelni kell, hogy be legyen nyomva megfelelően. Itt teljesen felilleszkedjen a görgők közé, és itt pedig be legyen nyomva a tárcsának a pereme, egy vonalba legyen a szalag élével, és akkor ezek után ugye itt a hátoldalon ezt a szorító kart, hogyha visszaállítom szoros állásba, akkor figyeld meg, hogy így meghúzza, megfeszíti a pengét. Az ugye nem tudom mennyire látszik, hogy ugye itt ezek a vezetőgörgők, ezek itt fordítanak a szalagon, tehát ugye erre a tárcsára így fekszik fel, és itt pedig, látod, itt pedig így kifordul, egy ilyen 45 fokot fordít rajta, hogy itt függőlegesen álljon a szalag, ugye itt, ahol a vágást végezzük, és a tárcsán pedig így vízszintesen fekszik fel, tehát itt így kifordít rajta egy 45 fokot ez a vezetőgörgő. Hát a kábele az körülbelül ez az ilyen 2 méter hosszú. Igazából ennél én azért hosszabbat is el tudnék viselni, hogy itt szabadabban el lehessen helyezni, vagy ne kelljen mindig hosszabbítóért rohangálni, de igazából azért ezzel a hosszal már együtt tudok élni. Jó hangos, de működik.
Nekem az egyébként egy kicsit fura, hogy a vezeték az itt, ezen az oldalon, itt a felénk eső, a fogantyú felé eső oldalon jön ki, mert ugye nekem ezt a gépet itt az asztalon így áll kézre használni, hogy így ugye nyilvánvalóan magad felé, a kezelő fogantyúját magad felé fordítva használod a gépet, és így viszont ez a vezeték most itt útban van, ha ide átrakom, akkor nem tudom, akkor is, hogy útban van, nekem úgy logikusabb lenne, hogy ez mondjuk nem itt jön neki, hanem valahol itt ezen az oldalon, és akkor nem lenne sehol útban. Maga a gép egyébként meglehetősen masszív, mert ami ezen ezüst színű, az mind fémből, alumínium öntvényből van, tehát ez itt ez a középső rész, ahol a motor található, és egyébként ez a rész adja az egész szerkezetnek a merevségét is, ez is fémből van. Egyébként azt is találtam, hogy ehhez hasonló ilyen szalagfűrészgép a Lidl-ben Parkside márkából is volt kapható, de az nem teljesen ugyanez. Én úgy láttam a képek alapján, hogy az egy másik konstrukció, annak itt a középső része ezzel a fogantyú résszel van egybe, és itt a középső része is műanyagból van, hogy az mennyire befolyásolja esetleg hátrányosan a gépnek a merevségét, azt nyilván így nem tudom megítélni, nem volt az a gép a kezemben. Az minden esetre biztos, hogy ez a konstrukció, maga a gép az nagyon masszív, hát ez nem egészen mondható el erről az állványról, amin tulajdonképpen ezzel a fémkarral mozog. Maga ez a kar, ez a tartókar, ez erős, ez is valami öntvénynek tűnik, de maga ez a talp az, ami szerintem problémás. Nem tudom, hogy így a felvételen mennyire látszik, most így mutatom. A talp az teljesen stabil lent van az asztalon, és mégis a gép hát legalább egy ilyen fél centit mozgatható. És ez amiatt van, hogy maga ez a talp, itt mutatom alulról, ez egy ilyen vaslemezből van sajtolva, és hát ugyan itt van benne egy keresztirányú merevítés, meg itt hosszába is van néhány ponthegesztéssel belerakva, itt van egy ilyen merevítés, de itt viszont, ahol el tud fordulni maga ez a gépnek a rögzítési pontja, itt ugyan van benne itt is körbe egy ilyen nagyon vékony merevítés, de valójában itt maga ez a vékony, hát nem tudom ez milyen, egy ilyen talán 1,5 milliméteres vaslemez az, amiben rögzítve van maga ez az elforduló talpa a gépnek, és egyszerűen eznek a vaslemeznek van annyi rugalmassága, hogy maga ez az elforduló talppal együtt tud ennyit mozogni a gép. Hát igazából ez szerintem a pontosságra lesz negatív hatással, de egyébként a képek alapján, ahogy néztem, maga ez a talp is majdnem ugyanaz, nagyon hasonló, majdnem ugyanaz mindegyik ugyanilyen gépnél. Szerintem ebből a szempontból lényeges különbség nem lehet köztük, mert itt mutatom, hogy ez egyébként, hogyha ezt a csavart kilazítod, akkor ugye így a gép elforgatható, és akkor így lefixálható 45 fokban, és akkor így ugye 45 fokos vágás is kivitelezhető vele, illetve hát nyilván nem csak 45 fokos, hanem a 0 és a 45 fok között ugye bármennyi. Itt van egy ilyen kis pöcke vagy nyila, ami elvileg jelöli, hogy hol áll, és akkor itt van egy skála 0 és 45 fok. Most ide a nullához beállítottam, de az a helyzet, hogy azért itt akár több milliméter eltérés is lehet, hogyha ezt veszed csak figyelembe. Érdemes igazából egy ilyen derékszöget használni, ide az egyik felét felfektetni, ahova a vágandó munkadarab is felfekszik, és akkor így ezzel lehet ellenőrizni a fűrészlapnak
a szögét, sőt leginkább már a beállításnál is érdemes inkább ezt használni, és akkor biztos megfelelő lesz. És ennek a fűrészlapnak van még egy paramétere, ugye a hosszát, a szélességét és a vastagságát már az előbb elmondtam, az pedig a fogosztás, ami ebben az esetben ez a 10/14, ami azt jelenti, ez a szám, ez mindig azt jelenti, hogy 1 coll, 1 inch hosszúságon, tehát durván 2,6 cm-es szalag hosszon hány darab fog található. Vannak olyan szalagok, aminél itt egy szám van, az az egyszerűbb, ott mondjuk ha egy ilyen 10-es szalagot látsz, az azt jelenti, hogy az 1 coll szalag hosszon 10 darab fog van egyenlően elosztva, tehát 10 darab egyforma fog található. Az ilyen szalagoknál, ahol 2 szám van egy perjellel elválasztva, ezeknél kétféle fogosztás váltakozik egymás után. Itt például, ahol mutatom, ezen a szakaszon, ezen nagyobb fogak vannak, és aztán az utána következő szakaszon itt pedig kisebb fogak vannak, és aztán itt megint nagyobbak. És ezek a kisebb és a nagyobb fogak, ugye a nagyobb fogak az, amikor 10 fér el egy collra, a kisebbekből pedig 14, de nem collonként, hanem tulajdonképpen ilyen random össze-vissza váltakoznak, tehát ebből van itt mondjuk, mit tudom én, a nagyobbból 6 darab, aztán a kisebbből 5 darab, aztán itt a nagyobbból megint nem tudom mennyi, és ennek az az értelme, hogy kétféle fogszám váltakozik, és általában nem is szabályos hosszonként, hanem különböző hosszúságok követik egymást. Ennek az az értelme, hogy így, mivel nem egyforma méretű fogak forgácsolnak folyamatosan az egész szalag hosszában, így nem tudnak kialakulni olyan káros rezonanciák, amitől így berezeghetne a penge, illetve attól hangosabb is lenne a vágás, és ezeknek a rezonanciáknak az elkerülésében segít ez a váltakozó fogszám. Ez a 10/14 fogszám, meg egyébként az ilyen általános fémvágásra, az ilyen szokványos méretű zárt szelvények, meg egyéb vasanyagok vágására ez egyébként egy ideális fogszám méret. És amit még így extraként el tudok mondani a gépről, az 2 pozitív dolog. Az egyik, hogy itt a tetején van egy kapcsoló, ami az itt található LED lámpát működtetni, ami itt megvilágítja a vágás során a munkadarabot, tehát pont ide világít, ahol a fűrész szalag vág. Szerintem ez egy ügyes extra. A másik pedig itt az oldalán látható fordulatszám szabályozó, ahol 1-től 6-os fokozatig, tehát 6 fokozatban állítható a motor fordulatszáma, és ez alapján a szalagnak a sebessége. Ugyanúgy, ahogy a fúrásnál is például minél keményebb anyagot fúrunk, annál alacsonyabb fordulatszámmal, annál alacsonyabb vágási sebességgel érdemes forgácsolni. Nyilván ugyanez van a fűrészelésnél. A fűrészelés is egy forgácsolási feladat tulajdonképpen, hiszen a fűrész fogak forgácsolják a munkadarabot. Ebben az esetben is az a helyzet, hogy minél keményebb anyagot vágunk, annál alacsonyabb szalagsebességgel érdemes forgácsolni. Tehát nyilván, hogyha mondjuk műanyagot, vagy fát, vagy alumíniumot vágunk ezzel a géppel, természetesen ilyeneket is lehet, nyilván nem csak vasat, akkor föl lehet egy magasabb sebességre állítani, hogyha vasat vágunk vele, akkor alacsonyabbra is, hogyha meg nem tudom egyébként, hogy ez a gyárilag hozzáadott szalag alkalmas-e rá, de léteznek olyan fűrészszalagok, amivel akár HSS, gyorsacél, esztergakéseket, vagy akármit is lehet vágni, olyan igazán jó minőségű fűrészszalagok. Nyilván az olyan kemény anyagoknál meg a lehető legkisebbre érdemes venni a szalagsebességet, és hát sajnos ez a gép, de nem csak ez, hanem az ugyanilyen ikertestvérei egyik sem rendelkezik hűtőfolyadék adagoló mechanizmussal, azt csak az igazán komoly ipari gépek tudják, úgyhogy arra mindenképpen figyelni kell, hogy a szalagnak a túlmelegedését elkerüljük, nem szabad egyhuzamban nagyon hosszú ideig használni. Elképzelhető az is, hogy valamilyen kenőanyagot, például ilyen
amit a fúráshoz is szoktam használni, ilyen fúróvágó üregelő sprét használsz, és ezzel is meg lehet hosszabbítani a szalagnak az élettartamát, hiszen ez keni és hűti a forgácsolás során a szalagot, de az a helyzet, hogy ennek a gépnek a használati útmutatója sehol nem említi, hogy ilyen forgácsoló olajat kellene vagy lehetne hozzá használni, úgyhogy emiatt én nem fogok hozzá használni. Minden esetre arra érdemes odafigyelni, hogy ne melegedjen túl a szalag, mert mint minden forgácsoló szerszám élének az esetében, úgy a fűrészszalag élének az esetében is az élnek a legnagyobb ellensége a túlhevülés, hogyha túlhevül a munkadarab, illetve a szalag, akkor kilágyul a forgácsoló szerszám éle, és akkor tud a legkönnyebben tönkre menni. Tehát a szalag élettartama szempontjából fontos, hogy szakaszosan vágjunk vele, ahogyha nagy tömör munkadarabok esetében érdemes leállítani a gépet és pihenőidőt hagyni, hogy visszahűljön a szalag meg a munkadarab, hogy ne menjen tönkre idő előtt a szalag azáltal, hogy túlhevülne. No matter how much whiskey, there's a thirsty cannot slake. És amúgy az ilyen fűrészszalagok esetében egy rövid bejáratási időt is szoktak javasolni. Én ezt úgy fogom megoldani, hogy most egy rövid ideig járatom így üresen a gépen, 1-2 percig, és aztán pedig az első néhány vágásnál még érdemes arra figyelni, hogy ne az első néhány vágás legyen az, amikor egy nem tudom mekkora tömör vasanyagot vágsz tiszta erőből, hanem még ilyen kisebb terheléssel, lassabb fordulatszámmal, nem túl erősen nyomva megcsinálni az első néhány vágást. Persze egyébként sem kell erősen nyomni, majd meglátjuk, de szerintem valószínűleg elég a gépnek a saját súlya a vágás során előtolás gyanánt, és akkor nem terheljük túl a pengét. Először nézzünk egy 40x40-es zárt szelvényt. Egyébként olyan ez a rögzítő mechanizmusa, hogy ugye itt van egy ilyen felhajtható pöcök, hogyha azt felhajtjuk, akkor ugye ez a menetes szabadon mozgatható, és akkor így nekitolod, akkor utána ezt visszahajtva, akkor már rögzíti a menetet, és akkor így lehet már eznek a menetes szár elforgatásával fixelni a munkadarabot. És akkor nézzünk egy vágást, most 3-as sebességi fokozatra állítottam a 6-ból, nem fogom erősen nyomni, csak szinte hagyom, hogy így a saját súlyától nyomja lefelé. Na, és itt van az első vágás, hát az látszik, hogy a vágási felület az tulajdonképpen teljesen szép. Itt látszik, hogy ilyen apró forgácsot termel, és egész gyors is volt a vágás. Most megnézzük, hogy mennyire sikerült merőlegesre ez a vágás. Hát figyelj, ez teljesen jó. Ilyen irányból nem. Teljesen tökéletes, így nagyon jó. Itt van így van egy nagyon pici eltérés, de igazából, ahogy mondtam, ugye ezt állítgatni kell, hogy tökéletes legyen, de képes
tökéletesen vágni. Úgy látom, hogy ebben az esetben az, hogy egy kicsi mozgás van benne, az nem befolyásolta azt, hogy tulajdonképpen mennyire merőlegesen vág. És hát ilyen a vágási felület. Teljesen jó, ez már hegesztéshez például tökéletes. Na nézzünk egy ilyen 16-os menetes szálat. Tök jó. A penge ilyen langyos csak gyakorlatilag a szalag, úgyhogy ez így nem veszélyezteti az élének az épségét. Most nézzünk egy kicsit keményebb anyagot, egy rozsdamentes acélcsövet, azért az egy kicsivel szívósabb anyag, de hát mi baj lehet, abból is vágunk egy ilyen fél centis darabkát. Teljesen jó, tök jól átvágta, ez egy ilyen 3 mm, 2,5 mm fal vastagságú rozsdamentes acélcső. Teljesen jól vitte, a penge langyos, az éle nem ment ki. Na és most nézzünk egy kicsit combosabb anyagot, egy 35x35-ös 3 mm fal vastagságú zártszelvény, méghozzá 45 fokba vágva, ugye úgy sokkal hosszabb lesz a vágási felület, úgyhogy átállítom először is a gépet 45 fokba. Oda a vonalhoz, ami szerinte a 45 fokot jelöli, aztán majd meglátjuk, hogy az úgy mennyire pontos. Hoppá. Egyébként elvileg ugye ez a szélesség, itt a gép két oldala közötti szélesség befolyásolja, hogy mekkora méretű anyagot lehet vele vágni. A gyári leírás szerint 127x127 mm-es anyagot lehet befogni, tehát például egy 100x100-as zárt szelvényt azt elvileg még el lehet vele vágni. Na hát a vágási felület az teljesen szép, itt a legvégén egy picit, ahogy a letört, itt maradt egy ilyen kis perem, de egyébként nagyon szép, szebb, mint bármi, amivel eddig vágtam, tehát azért a gyors daraboló nem hagy ilyen szép felületet, a plazmavágó főleg nem, hát a sarokcsiszoló az ugyanolyan, mint a gyors daraboló. És akkor nézzük, hogy gyorsan ide egymás mellé tesszük, hát oké. Szerintem ez rendben van. Ja, és ahogy az elején mondtam, erről az állványzatról leszerelve kézben tartott gépként is használható. Ezt is megmutatom. Itt van ez a 3 csavar, ez rögzíti a gépet ide erre az állványzatra. Az egyik hozzáadott imbusz kulccsal ezeket ki lehet lazítani, illetve ki lehet venni, és akkor a gép szabadon is használható. Erre is kíváncsi vagyok, mert igazából nem tudom, majd meglátjuk, hogy mennyire
lehet így kézben tartva normálisan egyenes vágást csinálni vele. Bár hát igazság szerint ez bármelyik gépre így van, a sarokcsiszolóval is akkor tudsz egyenesen vágni, hogyha elég ügyes a kezed és elég jól tudod vezetni a gépet. Nyilván ezzel is így van. Na. Na így. Egy ilyen, mi ez? Láncfűrészhez hasonlóan kell fogni végül is. Ha nézzük, arra kell figyelni, hogy ugye maga a fűrész szalag az függőlegesen álljon. És akkor itt ezt a mi ez? Ütköző lapot, ezt így neki lehet támasztani a munkadarabnak, és akkor így. Hát tök jó, figyelj. Ezentúl nem fogok többé kézi vasfűrészezni, az biztos. Hát most láthattátok, hogy olyan nagyon sokat nem vágtam vele, de azért egy jó pár vasat levágtam, és egyáltalán nem ment ki az éle, nagyon hegyesek továbbra is a fogak. Úgyhogy ez így tök jó. Ebből azért én arra tippelek, hogy azért ez egy jó pár vas levágására alkalmas lesz egy ilyen hozzáadott szalag is. Én olyan 3000 forint láttam a legolcsóbbakat, és egészen olyan 20 000 forintig, de azok már nagyon profi bimetál keményfémek vágására való szalagok, de olyan 6000 körül már láttam olyat, ami komoly japán márka, nagyon jó minőségű. Szerintem az nem olyan vészes, hogyha azt nézed, hogy mondjuk egy jó minőségű 125 mm-es sarokcsiszoló korong is 4-500 forint, és amennyit most itt ma vágtam eddig a géppel, az alatt legalább egy fél korong már elfogyott volna. Ennek meg semmi, tehát ez nem tudom, több száz ilyen vágást meg lehet vele csinálni. Akkor összességében valószínűleg nem fog drágábbra sem kijönni, hiszen ezzel jóval, nagyon sokkal több vágást meg tudsz csinálni, mint egy koronggal, és akkor ott már ugyanott vagy mondjuk 10-12 vágókorong árába van egy szalag. El tudom képzelni, hogy ez annál bőven tovább bírja. Úgyhogy szerintem ilyen szempontból nem lesz vészes ennek a szalaggal való ellátása anyagilag. Na és akkor egy kis összefoglaló ide a végére. Én meglepődtem, hogy mennyire jó ez a gép. Én egy kicsit tartottam tőle, hogy majd olyan nagyon lassan vág, vagy nem tudom én, de igazából láthattátok, hogy teljesen akceptálható sebességet, de gyakorlatilag sarokcsiszolóval se tudná lennél gyorsabban vágni, vagy semmi mással se tette ezeket az általában otthon használatos vasanyagméreteket. Teljesen jó sebességgel vágja, és ami nekem óriási előny, és már nagyon régóta szerettem volna ezért egy szalagfűrészt itthonra, az az, hogy végre itt bent a műhelyben is tudok vasakat vágni, mert nyilván láttátok az eddigi egy csomó videómban dolgoztam már vasanyagokkal, és mindig kint a műhely előtt ezen a kis felállított ilyen kis összecsukható kis munkapadon kint a műhely előtt vágtam. Miért? Azért, mert a sarokcsiszoló is, meg a gyors daraboló is, meg igazából a plazmavágó is
nagyon sok ilyen finom port kelt, ami több okból sem jó. Egyrészt nagyon utálnám, hogyha itt a műhelyben mindenhol az a nagyon finom vaspor, meg a sarokcsiszoló korongnak, illetve a jósdaraboló korongnak az a nagyon finom pora, hiszen maga a korong is fogy, és abból is egy ilyen nagyon finom por keletkezik, az a por mindenhol itt állna a műhelyben, ráadásul az a gépeknek sem tesz jót, tehát a vaspor például a hegesztőgépbe, ugye, aminek aktív ventilátoros hűtése van, bejutva ott akár az elektronikát tönkre is teheti, zárlatot okozhat, meg nagyon komoly problémákat okozhat. Másrészt meg ez a nagyon finom por, hiszen az ilyen vágókorongos gépek, mint a sarokcsiszoló, meg a gyorsdaraboló, meg igazából a plazmavágó is nagyon finom porrá változtatja a vasat, és az a por az embernek sem egészséges, tehát a tüdőbe bejutva is nagyon káros. Az igaz, hogy erre a célra ugye felvehetsz ilyenkor például egy ilyen Basecamp maszkot, ezt is korábban egy videóban már mutattam, és ez igazából teljesen jól kiszűri az ilyen vasport is, de igazság szerint azért azzal együtt, hogy ezek kényelmes maszkok, de azért maszk nélkül mégiscsak sokkal kényelmesebb dolgozni, főleg melegbe, amikor hosszabb távon egy ilyenbe is azért megizzad az ember arca. És ez a gép viszont nem képez port egyáltalán, itt van a lapátban, most söpörtem össze, mindjárt megmutatom közelebbről is, ilyen 1-2 milliméteres fémforgácsot képez, ami már elég nagy ahhoz, hogy ne szálljon a levegőbe, nem száll el sehova, itt marad a gépen meg az asztalon, szépen össze lehet söpörni, tehát itt bent a műhelyben is fogok tudni végre vasakat vágni. És a másik dolog, amitől meg féltem, amit ugye mutattam nektek az elején, hogy így van egy kicsi mozgása, van magának ennek a fém talpnak egyfajta rugalmassága, és amiatt van egy pici mozgása a gépnek, az igazából nem befolyása. Tehát azt a pontosságot, ami egy otthoni barkácsműhelyben kell ahhoz, hogy amilyen dolgokat én is csinálok, ajtókeretet, kertkaput, meg különböző ilyen bútornak való fémszerkezeteket, meg ilyesmit, ahhoz ez a pontosság, amit ez a gép tud, az teljesen elég. A derékszög meg a 45 fok is teljesen megfelel ahhoz, hogy tényleg a mi barkács szintünkön pontos szerkezeteket lehessen vele csinálni, tehát igazából ilyen szempontból is teljesen jó. Hát hangosnak hangos, az igaz, tehát ebből a szempontból nem sikerült előre lépni, hogy ne kelljen megsüketülni a fémvágás közben, de igazából, ahogy én sokszor mondtam már nektek, egy fültokot érdemes viselni, hogy hosszú távon a hallásod ne károsodjon, hát most felveszed, nem nagy kényelmetlenség, meg ami mindenképpen ajánlott, láthattátok, hogy én is védőszemüveget is viseltem, mert azért ezek az apró kis fémforgácsok is esetleg a szembe jutva, hát ott azért elég komoly problémát okozhatnak, úgyhogy ezt nem érdemes megspórolni, vegyél fel egy védőszemüveget. Na, de ezzel együtt én nagyon elégedett vagyok ezzel a géppel, szerintem teljesen rendben van, és egy ilyen háztai körülmények között teljesen jól használható. Nyilván egy olyan céghez, ahol napi szinten, napi 8 órában megy a szalagfűrész, oda nem egy ilyen gép való, hanem oda egy 1 vagy 2 millió forintos nagy, sokkal nagyobb szalaggal, folyamatos hűtőfolyadék adagolással működő gépeket használnak. Ez nem is oda való, ez pontosan az ilyen otthoni barkácsműhelyekbe való, amilyen az enyém is, meg amilyen a tiétek is. Úgyhogy én ezt a gépet ajánlom. Az általam tesztelt gépek közül elég sok olyan volt, ami aztán nem maradt nálam, de az, ami legjobban tetszik, azokat meg szoktam tartani. Ez is marad, mert ahogy mondtam, végre itt bent a műhelyben is fogok tudni vasakat vágni, és erre ez nagyon alkalmas. A linkjét berakom a videó leírásába, ott van az 5%-os kuponkód is, így most olyan 80 000 körüli áron megvehető, a Vevor ingyen szállít európai raktárból, úgyhogy az az ár az annyi, amennyit ott az oldalon találsz, ott meg lehet venni. Remélem, hogy hasznos volt nektek ez a videó. Én sokat tapasztaltam belőle, hogyha nektek is, akkor kérek egy lájkot a videó alatt, iratkozz fel, ha még nem vagy, mert a jövőben jönnek hasonló tartalmak is, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!